az X generáció azt szeretné látni, hogy olyan az Z és alfa, amilyen ő volt. Párás szemekkel gondolunk vissza arra, hogy ültünk az osztályteremben, érdeklődve, kíváncsian és szeretettel néztük a tanárt, aki bejött. Kész volt a házi feladat, be voltak kötve a könyveink, rendes volt a ruhánk, mindenkinél ott volt az uzsonnája, és vártuk, hogy tanulhassunk. Ez bizonyos szempontból így volt. Más szempontból aporoszos tekintélytisztelet tartotta mindenki fenekét a széken, és tartotta fent a fegyelmet az osztályban. De az érdeklődés és kíváncsiság az valódi volt, mert az információ szerzés teljesen más úton haladt. De volt pár rádió, pár tévé, könyvek, újság, nagy beszélgetések. Gondolom mindegyiküknek megvan a 17-18-16 éves korban az első nagy beszélgetések a nagy dolgokról, a rettenet olcsó borzalmas vörösborral, BBK. Amikor így indult a világ megismerése, ez majdnem ugyanaz az exploráció, mint amikor az ember 7 hónaposan megindul csúszka-mászka működéssel, és kieszi a virágföldet a cserépből, meg elrágja a kábelt, meg mint egy egérke a könyv sarkát. Ugye ez ugyanaz az exploráció volt, csak már kicsit felnőttebben, vagy érettebben, vagy tinédzseresebben, azzal a lendülettel, ami régen arra szolgált, hogy mindenkit átröpítsen a fiatal felnőtt korba. De ezek olyan beszélgetések voltak, ahol figyeltünk egymásra, mert érdekesnek tűnt a világ. De az a helyzet, hogy akkor ez úgy nézett ki, hogy az információért kellett tenni, és miután nem volt elérhető, érdekes volt a megszerzése. Szóval voltak kérdéseink, amire kerestünk válaszokat. Ma itt vagyunk a kereső motorok világában, tele vagyunk válaszokkal. Írjanak be egy szót a Google-ba. 3 másodpercen belül ki 20 millió találat. Ez ma a válaszok ideje. 20 millió válasznál mi a túró lenne a kérdés?